Hogyan döntheted el azt bármikor, hogy egy ötleted megfelelő vagy sem? Hogyan dönthetsz el valakiről egy olyan dolgot, ami csak a jövőben derülhet ki, például megfelelő egy feladatra? Mi a mechanizmusa ennek az egésznek? Van egy problémád, és ezt a problémát meg szeretnéd oldani. Egyrészt nem biztos, hogy a problémád, hanem van egy vágyad. Szeretnél egy projektnek egy olyan stádiumába kerülni, ahol te már egy ilyen és ilyen munkát végezhetsz el. Ennek feltétele az, hogy alattad egy olyan rendszer és struktúra legyen, ami eltartja a te távollétedet, eltartja azt, hogy te egy plusz dolgot hozzá be a cégbe. Most ennek az alapstruktúrának a kialakítása sokkal nehezebb, mint hogyha ez készen van, és arra ráültetünk valamit. Mert ez meg kell alapozza a teljes rendszert, tehát ennek nyereségesnek kell lennie, ez fenn kell tartson mindent. Tehát mindenkinek az a vágya, hogy ez meglegyen. Ezért az első dolog, amit keresünk az életünkben, az egy olyan ember, aki a vállunkról leveszi azt a súlyt, hogy ezt ki kell alakítanunk. Ezért olyan embert keresünk, és olyan embert látunk mindenkiben, vagy a legtöbb emberben, aki erre képes, és akkor te azonnal szárnyalhatsz egy magasabb szinten, ami igazából a célod. De ezt a célt nem érted el. Ez a cél, ez egy elérendő alap, amit le kell rakjál te. Azért, mert ha ez nincs meg, akkor az égvilágon a te rendszeredben téged senki nem fog tisztelni. Nem fognak fölnézni rá, nem fognak követni téged, nem leszel a vezetőjük, akkor sem, ha tulajdonos vagy. Ezt az alaprendszert neked kell leraknod. Természetes az a viselkedés, hogy megismerkedsz valakivel, aki mond néhány dolgot, mond olyat, ami neked imponál, ami részben, amiben fölnézel, és részben több, mint amit te elképzelsz, hogy meg tudsz csinálni, és ezt te fölnagyítod olyanra, hogy rá tudod húzni, mint egy nagy pokrócot a problémádra. És eltakar minden problémádat. De ez nem jelenti azt, hogy ő képes erre a dologra. Ez csak azt jelenti, hogy neked a vágyad az, hogy te már megszabadulj ettől, és valakinek kihozd, és majd amikor nem tudja csinálni, akkor ezek pont a barátok szoktak lenni, vagy a szimpatikus emberek, akkor majd kiosztod nekik, hogy ezt nem végezted el, ezt nem végezted el, de a hibás te vagy, mert te láttál beléjük olyan képességeket és olyan tudást, ami valójában nincsen meg. Ilyenkor össze kell szedni minden információt, le kell egyszerűsíteni, mire van szükséged. Szükséged van egy jobb kézre, szükséged van egy operatív vezetőre, szükséged van egy közösen veled gondolkodó emberre. Szükséged van ehhez egy szakmai tudásra, hogy attól függ, hogy melyik területen van, hogy vizuális érzéke legyen. Szükséged van arra, hogy a marketinghez értsen. És tedd fel a kérdéseket. Mi az, amit most csinál, és mi az, amit csinált már? Vezetett már céget? Nem. Kihúzva. Végigvitt már egy folyamatot úgy, hogy az termék lett, és az embereknek tetszen, van ilyen visszajelzés? Mert az egy dolog, hogy otthon rajzolgatok, vagy ügyes vagyok a haverjaim között. A piacon megél a vizuális képessége és a döntési képessége, hogy a vizuális képessége és érzéke az nem csak elegendő és túlmutat az átlagnál, hanem az a vizuális képesség az a piacon a döntéseket megerősíti, tehát hogy pozitív irányba viszi a folyamatokat, vagy sem. Nem csak azt kell meglátni, hogy mi szép, hanem azt is meg kell látni, hogy mi az, ami beleillik az embereknek az elképzelésébe. Tehát ha csinálsz egy logót, nagyon szép logókat lehet készíteni, de az emberek elképzelésében nem illik bele, akkor soha nem jegyzik meg,
soha nem társítanak hozzá egy olyan dolgot, amit te el akarsz adni, ami nem akadálya a sikernek, de megnehezíti a marketing kommunikációdat. És ha ilyen tapasztalata nincsen, ilyet nem épített föl, akkor ő nem tud neked segíteni ebben. Akkor együtt fogtok sötétben botorkálni. Most ezeket a kérdéseket, ha végigveszed, és mindegyiket kihúzod, akkor ezzel az emberrel menj el, reggelizetek együtt, menjetek el kirándulni, de nehogy egy közös céget csináljatok. Főleg úgy, hogy te ebbe mindent beleraksz, és ő neki tetszik ez az egész, és majd meglátja, hogy dolgozik veled vagy sem. Ha abból egy gyenge pontot találunk és 5 erős pontot, akkor meg kell nézni, hogy mi az a gyenge pont, és azt a gyenge pontot helyettesíteni kell mással, de ha ez egy stratégiailag fontos az a gyenge pont, például ebben az esetben mondjuk ő még soha nem csinált online marketinget, akkor lehet, hogy ezt az egészet nem tudja megcsinálni, vagy ha soha nem vezetett embereket, akkor lehet, hogy ő alkalmatlan arra, hogy összerakja neked úgy a rendszert, hogy te a távolból tudjál dolgozni és építkezni nyugodtan, mert valaki a bizniszedet viszi. Nem fogja. És nem tud neked segíteni. Ha meg csak egy erős pontja van az 5 gyengével, az sem fog tudni segíteni. Ezt, amit így az emberek szeretnének meglátni másokban, ezt ki kell alakítsák magukban. És ha nincs meg, akkor nem fogják megtalálni azt az embert, aki erre alkalmas. Ha megvan, be fog jönni az az ember, aki kell. Nem dönteni kell, hanem haladni kell. Ennek az egyik módja, hogy tanulsz, fejlődsz, és akkor nem kell döntened, mert egyszer csak bejön egy ember, és észreveszed, hogy átvette tőled a feladatokat. Akkor döntés nélkül kaptál egy olyan vezetőt, amire szükséged van, mert eljött az idő, hogy tovább léphess. És ha nincs, akkor csak ezt megerőszakolod.